Nagyon elindult ez a gyönyörű videónk. Szevasztok, srácok, szép napot mindenkinek, és egy szép SUV-t mindenkinek kívánnám, mert mindenki megérdemelné, hogy egy ilyen kényelmes autóval járjon, mint amit mi tettünk ebben az elmúlt egy hétben. Rámerem mondani, hogy egy jó kinéző Volkswagen. Pedig ugye autó szerető és benzinvérű emberekként mindig utálni kell mindent, ami ilyen, hogy elrontja a vezetési élményt. Vagyis ezt látom pár kollégán is itt a autós bármiben tartalomgyártásban, mert már ne hívjuk újságírásnak. Én meg ilyen kis zöldfülükként mindig úgy jöttem, hogy ezt vegyük ketté. Tehát van az élményautózás, meg van a hétköznapi kényelmes autózás. És én 20 évesen is nagyon tudok szeretni egy ekkora, hát már-már ilyen kisebb tehén kategóriába sorolandó autót, mert hogy ez az új Volkswagen Tiguan, mégpedig a harmadik generációs. És ez egy elképesztően jól eladható termék, ezt mutatják a számok is, 7 millió 600 ezernél volt az össz eladása így 2024 elején ennek a Tiguannak. Volt olyan év, mikor majdnem 1 millió darabot passzoltak ebből egy év alatt a Földön, mert ugye ezt tolják Amerikába is, megy Kínába is, kicsit átnevezve, és ugye régen még volt belőle 2 tengelyváltozat. De ez az egyik újítás, hogy ez már elmúlik ebben az új harmadik generációsban, mert hát igazából házon belül Európára ott a Skoda Kodiaq, ha valaki hétüléshez szeretne, ott a Touareg azért az egy komoly mérettel nagyobb, meg Amerikában még ott az Atlas is, ugye a Touareg fölé, mert hát az a rendes méret, tehát Amerikában ugye ez a kompakt SUV szegmensben nagyon jó verseng, de az volt a baja, hogy olyan uncsi volt. Tehát, hogy elvégezte a feladatát, de nem volt kedved úgy nagyon visszanézni rá, és mindig kicsit így a Tiguan ilyen lemaradott volt, mert olyan volt, mint a Volkswagen megcsinálta volna olyan kötelező módon, hogy jó, hát ez az a beadandó, amit meg kell csinálni, és akkor menjünk át az izgalmasabbra, meg hát figyeljünk oda, hogy úristen, minél többen vegyenek Passatot. És most kicsit megfordult ez a dolog. Mert most már, ha megnézitek az arcát, akkor ezt rajzolták igazából meg, és vagy úgy mondjam, tehát ezt a lámpát, ezt a új logó elhelyezést, azt, hogy ugye letolják most már a hűtőrácsot ide lentebbre, hogy jobb legyen a légellenesi együtthatója az autónak. Ezt ezekre a SUV-okra tervezték meg magunknak Volkswageneknél, és ha megnézitek, majd írjátok le véleménybe, szerintem kiadja. Tehát ez, hogy az új IQ Light-ok így ilyen nagyon jól látszik, mint ugye a szemei elektromos autókon, főleg az ID.Buzz-on tökéletesen kiadja. Ide vannak kitolva a szélére, össze van kötve egy nappali menetfénnyel így, ebben nem világít a jel, ide van dobva, mert ez egy airline-os felszereltség, ez ilyen full-full változat, és mondom, mint említem, hogy innentől lefelé vannak csak a hűtőrácsok, ami meg ugye egy ilyen szép fekete, hát zongoralakkal van megfújva, de itt legalább nem fog karcolni. És azért is fontos, hogy ilyen lépcsősen indul el, és nagyon sok apró hajlítás van az autónak a különböző elemein, hogy 0,33% volt a leköszönő második generációsnak a légállási együtthatója, ennek pedig 0,28%, meg azzal is, hogy beburkolták alól. És azért ez egy komoly változás, tehát ez nem egy kicsi szám letornászás. 19, hát meg 20 colos felnivel lehet konfigurálni. Az a durva ebben az autóban, hogy ugye 4540 mm hosszú. 30 mm-rel lett hosszabb az autó az előzőhöz képest. Már akkora, hogy így a 20-as felné is úgymond eltűnik alatta, de ez kell az is, hogy az a, majd bent megbeszéljük, hogy milyen vezetni ezzel a DCC, tehát adaptív lengéscsillapításos futóművel, hogy ilyenkor nagyon lágy, amikor ilyenre van állítva, és ez nem tud, mint a légrugó, hogy hasmagasságot emel vagy csökkent, eleve ide van hangolva az autó, hogy jó nagy rugóutad legyen, és jó nagy hasmagasságod. És tényleg olyan kis fricska az egész, közben menjünk el hátra, hogy ugye az elektromos autózásban is így beleugrott a világ, és mi most se érezzük igazán, hogy mi lenne a tökéletes út méretbe, hajtásláncba, aksi méretbe. És kicsit azt érzem, pláne a Volkswagennél, hogy most kezdik meg megérteni, hogy az SUV-zásnak mi a lényege. Tehát ez a tökéletes példa arra, és talán a tökéletes példány a házon belül, hogy most mi kell igazából a legtöbb embernek. Egy jól megrajzolt forma, izgalmas színek, ez egy ilyen olivazöld vonal, de van belőle nagyon piros, nagyon kék, és persze fekete meg fehér a szokásra, az is kell embereknek. Itt is végig a nappali menetfény, hozza benne azokat a tipikus ledeket, amit megszoktunk, ugye ez az új IQ Light vonal, én szeretem, meg nagyon ügyesen játszik, ugye, hogy hogyan villan föl egyenként este, mikor téged üdvözöl.
Chrome berakásos, most majdnem mondtam, hogy Chrome-ra van fújva, de hát nem, de hogy Chrome berakás, ugye a C-oszlopnét az ablak, meg a tetősín is. Ha innen nézel bele, belelátod ugye a Touareg fenekét is, de azért ez ennél kisebb, és akkor nyissunk egy csomagteret, ami meg talán az egyik lényeges pontja, és igen, a címből is kitaláljátok, hogy ez dízel, fúj, fúj, de rossz, nagyon jó. Azt is tudja az autó, hogy 650 liter a csomagtere. De ezt azzal együtt éri el, hogy ott ugye nincsen mankókerék, de tudnál legalább tenni. Most visszadobálom ide a cuccokat, mert ez így vicces, hogyha ott hagysz valamit, akkor így leborul. Meg, ha előre van húzva az az üléssor, majd mikor bemegyünk hátra, megnézzük. De alapból is látod, hogy ez egy nagyon jó pakolható rész. Normális kalaptartóval nincsen elgagyizva, innen tudod ledönteni a hátsó üléssort. Van vonóhorgod erre, és legyen is, ez még ilyen kis kirugós, visszarugós. 2,1 tonnát tudsz ezzel az autóval vontatni, mivel, hogy ez az erősebb, összkerekes változat, 193 lóerő, 400 Nm nyomaték. Ilyen. Ezt a Volkswagen nagyon régóta tudja nagyon jóra csinálni. Ledes lámpák, kampók. Hozza azt a kötelezőt, amit elvár az ember tőle. És hát ugye még ezt akartam kiemelni, hogy ez is olyan ügyesen van megrajzolva, hogy el van dugva már a kipufogó, nem is kell más csinálni. És itt is meg van húzva egy kicsit egy ilyen krómos berakással. Majd mondjad közben, hogy hova üljek, mert nagyon itt pörgök. Csak nem hagyok motort más. Nézzük meg. Motort nézzük meg. Nagyon jó. Akkor először megnézzük a motort, mert most itt ugye el... hadartam, hogy mivel is van ez így összerakva, de hát ez azért több választékkal is jön. Nagyon fontos kiemelni, hogy tényleg megint csak a tökéletes SUV mondókámhoz az is hozzájön, hogy kb. Mindenki megtalálja vele azt, amit szeretne. Végülis ötféle motor variációról beszélhetünk. Van ez a 2 literes TDI, kettőféle erősséggel, van az első kereke 150 lóerős, meg van ez a 193 lóerős, ami összkerékhajtású. Van bele egy benzines, szerintem azt már nem fogják annyira keresni, csak van ez a réteg, aki szereti ezt, de hát ez nagyon sokat, ez 10 liter fölött fogsz vele fogyasztani. És most már ugye, mivel ez az új MQB Evo platform, amire jön az új Passat, Superb, és vannak benne az a 100 kilométert is, akár elmegyek elektromosan plug-in hibrid hajtásláncok, ebbe is meg fog az jönni. Kettőféle hajtáslánc variáns, a 204 lóerő vagy 272 lóerő. Tehát igazából vagy veszel egy utazós kis dízelmotort, vagy tetszik, hogy neked összkerékkel, mert Ausztria, Németország, Franciaország azon részeinél az ember, vagy akár itthon is szereti, akkor megveszi ezt, és ezzel is nagyon jó fogyasztása lesz. Vagy ha tudod otthon tölteni napelemről, akkor ott lesz a plug-in hibrid. Ennyi. Minden tud. Én másszak be, te mászok be hátra? Bemászok én hátra. Mászok be én hátra. Te tudod húzgálni ugye, az ülést, ugye? Az, igen, az a nagy csel, hogy eleve, hogy már itt is értik azért, hogy jó, egy Honda megver ebben mindenkit, de hogy normálisan szép, nagy rés nyílik neked, hogy bepakol gyereket, meg csomagot, és ugye, hát nagyon le van, sőt, ilyen belülről jobban látszik, ugye? Majd kifelé a Tiguan. Ott a, milyen állat ez? Ez a Leguán. Az a Leguánunk, másik oldalt meg a tigrisünk. Ha elszaladunk, megnézzük azért, és megnézzük a tigrisünk. Ezek az apró, nem mondom, hogy hülyeségek, kinyitom neked. Tessék. Mert ugye? Ez egy Tiguan. Mert tigris, meg... Ja, Leguán. Szóval. Na, ezek a vicces dolgok. Ezt az ülést direkt így nagyon hátra toltuk, és ugye van egy jó kis sinünk, amivel így előrébb tudjuk húzni, akár ide. Nem itt fogsz utazni, ez inkább gyerekekkel demonstrálható, de amúgy még így is ellennék, ha ez kicsit természetesen előrébb van, akkor húzza, mert hát mindenki figyel a másikra. Rengeteg helyed van. Ha pedig ugye itt a négy személy akar kényelmesen utazni, akkor is van egy kb. 500 literes csomagtered, és már ennyit szélesedett az autó, hogy már ide is jut egy ilyen kis lepakolótered, és még mindig nagyon kényelmes fotelszerű leülésed van. Már átcsórják, ugye áthozzák a Skodából ezeket a kis praktikumokat, hogy ide befér a kis telefonod, vagy valamit, amit éppen így töltesz USB-C-ről. Az ajtó, ugye ezt említsük meg, hogy igen, tehát 20 millió forintért is kopogunk, ez egy szép apróság, mert ugye ezt majd sötétben világít, de ezt a kis kilincset én nem. Valahogy én ezt nem szerettem meg még ez idő alatt sem. És ez az egyik olyan autó mostanában nálunk régen volt ilyen, amiben így még én is ellennék középen egy rövidebb útra, mert elég kényelmes, elég puha itt középen az ülés, mint már említettem, tehát hogy háromzónás klímája van. Nagyon kis aranyos a könyöklő, igen, azt hiszem ez a kihúzós újabbja, hogy így lenyomod, ez jó, van benne részlet, amit én már így félve nyomok le, mert jaj, meddig fog ez így kitartani, de reméljük ezek a műanyag patentok sokáig bírják majd, és akkor ezt így visszatolod és visszahajtod.
és mi vagy airline-os. Tehát nézd meg, ezt mutasd meg, hogy kicsit így rád van alakítva ez a fotelecske. Ebben nincs az a fejtámla, mint a Kodiakban, meg a Superbe, hogy lehajtod, és akkor jót alszol. Meg kell hagyni az egyediségeket ugye adott márkákon belül. Nagyon oda tették. Természetesen 3 darab ISOFIX-ed van, mert ugye még előre is jut egy, ha szeretnéd. Na és mászunk is előre, és cserélünk, mert majd fater fogja vezetni, mert hát nála volt, és inkább ő a dízeles használó, mint én. Én meg majd elmutogattam, hogy mi és miért olyan jó ebbe a beltérbe. És oda is ugye odaírnád, hogy amíg beszállsz, elfelejtenéd, hogy te miben ülsz. És hát ez a beltér, amit én úgymond csúnyán szólva, hát igen, leszóltam, amikor a Passatot teszteltük, és nézzétek meg azt a kis videónkat, mert hogy egy Passatban nem illik. De ebbe meg jó. És itt majd menet közben te is elmondod boomerkedésedet, hogy jó vagy nem jó, vagy tetszett vagy nem tetszett. Mind is bekérlek, mert itt nagyon jó idő van. Igen. Ergo aktív ülések, még az anyósülés is combtámaszos, memóriafunkciós, deréktámaszállítós, mindent is tudsz benne állítani. Na és ugye ez az egész, mennyi bekötöm magam, hogy ugye megkapod az legújabb tabletet ebben az autóban, amit... Hát igen, már ezek a colok, én már nagy, ha látjátok, bolsztán. Nagy, mert fölé ér a magának a műszerfalnak. És ugye ezek a kis apró pontok, itt is látjátok, hogy kéken világítanak, és tudod természetesen állítgatni itt a menüből a hangulatvilágítás menüpontnál, hogy akkor most majd piros legyen inkább, és tényleg még most is legalább nappal is valamennyi látszik belőle, és visszatesszük kékre, mert az mégiscsak fiúsabb. Tehát minden apróságot tudsz már magadra állítani, már-már elindultak abba az irányba, mint a Mercedes is csinálja, hogy itten mindenféle parasztvakítás kell. Airline-osban itt nagyon szépen fut el a kék és szürke cérnád, és attól még ugye megértették, hogy a legújabb Volkswagen-ekben már fizikai gombok térnek vissza. És ez mennyi, ugye? Ó, eltűnt a simi, de jó. Egy helyen meghagyták a simi gombot a tetőablaknyitásnál, ugye? De legalább van. Külön van, ha maga külön. A nyitás, meg a csúk vissza, ki vagy bejött. Jó. Nincs külön. Hál' Istennek. Hát nem, ez ugye kinyitja egybe, de ezzel tudod, hogy csak a... Csak a... Igen. A sötét. És mennyire örülünk, hogy... Egy végig megy. Hatalmas. Hát nagyon nagy. De jó tehát is. Hátul kell, az kellemes lehet, igen. Én azt ezt szeretem mondani minden tesztautóban, hogy aki már ilyen új autót vesz, az konfigurálja bele. Na ugye ez a simizés. A boomerkedés nem érti. Hagyja, most lenyűjözzem, most a megy most végre. Megy. Szóval kell bele. Mindegyikbe kell a tetőablak, a panoráma tető, mert szeretik majd használt piacon is azt az autót választani, amiben benne van. Na de visszatérve, ugye eltűnik innen bármi előválasztó karod, mert ez is már csak automata váltóval jön, mint ahogy kéne is neki. Fölkerül oda. Ebben a beltérben már engem nem zavar. A Passatban még nekem fura volt, hogy ott van, már most már oda szoktam, megszoktam. De ezzel tök sok helyed lesz, látod. 2 telefontartó, sőt, 2 hát nem, hát két, vezeték nélküli. Két vezeték nélküli, hűtött vezeték nélküli töltő, és rajta még akinek nem tölt, az még ott tárolhatja. És ennyi. Ott alul van ott 2 USB. És ugye ez az újdonság, amit már igazából így átvettek a Kodiakból, amiben ugye itt van több tekerő, ez minimalistább mindig, és lesz is egy Volkswagen beltér, ezt elmondták, de itt is előre tudsz konfigurálni, hogy akkor mondjuk ez a hangerő tekerőd, és ha megnyomod, akkor meg ezzel most módválasztó, de ugyanúgy tudsz például lounge módot választani, ugye most még a színekben vagyunk, közben elindulhatsz, mert hát ezt, mire én ezt elmutogatom, hogy mi van itt, meg hogy van. Na jó, akkor dobjunk egy erőrét, csak rázkodni fog, nem szépen. Nem fog annyira. Jaj, te meg itt, oké, mindjárt, csak rendetlenséget csináltál. Miért? Visszatoltam neked hát a kormányt. Hát nagyon is visszatoltad, igen. Na de, ugye azt mondja maga a Volkswagen, hogy itt már azzal, hogy neked ChatGPT-t is van az autóba, meg már mindent is mutat neked, hogy milyen, hogyan a kormányzásod, teljes ilyen saját egyéni, hát befejezitek a mondatot. Te egy hét után most fedezed föl az autót? Hát én felfedeztem, csak én nem mertem lemenni vele aszfaltról. De jó, nem, csak rázadom vele tisztességet. Na szóval... Lounge-nál akadtál el az én experience. Én menjünk persze ki a szép útra, mert nagyon jól megmutatjuk, hogy mennyire SUV. A lényeg visszatérve az én kis nagyon jó felvezetett világomba. Ugye a Volkswagennél is már azt mondják, hogy annyira egyedivé tudod tenni az autódat, sőt, neked nem is kell egyedivé tenned, mert majd mi csináljuk. Hogy vannak különböző
beállításaid, ezek a vezetési profiljaid, visszatérünk ide, ez pedig az atmoszfér választód. És a lounge az nem azt fogja változtatni elsősorban, hogy neked ott milyen a tableted, milyen színű itt ez, hanem, meg is tudom nektek nyitni és megmutatja, hogy például, ha rányomsz, akkor beindítja az előre beállított lejátszási listádat, vagy amit a ChatGPT úgy érez, hogy neked kell Spotify-on keresztül, vagy a később már, amit mondjuk Apple CarPlay-en keresztül kommunikál vele, és akkor neked egy olyan hangrendszer beállítás, mert ugye prémium, a Harman Kardon prémium hifit beleteszed, és akkor halkabb lesz a hangzási profil, relaxes lesz, csak ugye hát ezt már nem sikerült magyarra fordítani, hangulatvilágítás is látszik, és akkor mehetsz tovább is, például ha energetiket választasz, akkor meg szép, durvább lesz, magasabban fog szólni az a bizonyos hangerő, amit úgy érez, hogy neked nyomnod kell, érzem már, igen, ez már nagyon jó. A basszust feljebb veszi energetik állapotba a minimálnál, nem az a technominimál, hanem a megnyugvós minimál kell. Úgy magyarázták el, kedves angol újságírók, hogy a lounge lesz az, amikor a kedvenc foci csapatod veszít, mert akkor azért kicsit jól nyugodjunk meg, az energetik beállítás meg a vadulj meg őrülj meg. Hát igen, kidobjad az R jelet itt középre, hogy úgy érezd, hogy valami versenyautóban ülsz. Jó, mit szeretnék? Ide szeretnék eljutni. Na mondjad, figyelek. Egy tök jó autó, és akkor beszélgetünk a... Mert erről is de, szól. De jó, köszönöm szépen azért. Na, nem. Jó, na mondjad. Tényleg figyelek. Szép, de este gyönyörű volt. Én aha. is felvettem a kis videóra, hogy milyen jól néz ki az a kék világító. És itt be is fejeztem az ennek való örülést, mert egy tök jó autó, tehát... Jó, van, majd mindjárt beszélünk. Jó, akkor igen. Na mondjad, igen, mondjad, jó autó. Miért na, jó autó? Miért jó autó? Én nekem ez a adaptív futómű, ez teljesen kiszolgálja a magyar közlekedési viszonyokat. Tehát, ha sportba állítod, ne sportnak hívjuk már, hanem mondjuk azt, hogy feszes és jó kormányozható beállítás, az ugye a legfeszesebbre állítja a DCC-t, tehát az adaptív lengéscsillapítást keményre állítja a kormányt. Van, akinek nem ad visszajelzést, nekem ott jobb visszajelzést. Nem, semmi jobban visszajelzést, ezeknek az autóknak már nincs visszajelzés. Hát jó, de legalábbis mindegyik úgy érzed. Mindegyik szintetikus, csak te szereted ja, ezt, hogy nagyon, valamelyik nehezebb. Igen, kicsit nehezebb. Fordítani rajta. Sebességfüggő is, tehát ilyen szempontból. A lényeg az, hogy individuálban most már ennyire széles spektrumon tudod állítgatni, hogy milyennek szeretnéd azt a futóműt érezni. Azért ember legyen a talpán, aki megérzi a kettő közötti különbséget, tehát inkább a végletet tudod állítani. De a két végletet megérzed a magyar utakon, tehát hát biztos. Ezen az úton mindegy, hogy ez egy jó út, de tulajdonképpen ezekre a rázós, akár budapesti belvárosi utakra is a DCC-t le kell húzni legalább komfortig, akkor kilépkedi szépen még ezekkel a húsztalos felnikkel, peres gumikkal is ki tudja táncolni ezt a borzasztó útkörülményeket, amik vannak. A sportbeállításban, tehát a keményebb beállításban, ott azért az vesekőkirázós, tehát ott nagyon feszes lesz a futómű. Az tényleg csak arra való, hogyha nem akarod nagyon csúnyán meghányatni a családot fönn a Mátrába, akkor érdemes keményebben autózni, mert különben a suvos karosszéria, a nagybódé billeg, tehát ezen tud csinálni fizika, és hát nagybódé. Én azt javaslom tényleg, tehát a legtöbb esetben ez az autó a legkényelmesebb, legkomfortosabb állásból lesz áthúzva, és nem is kell nagyon nyomkodni, inkább ez az extra, hogy odaadják az embernek, hogy tudja, és természetesen igen, van sport, és akkor úgy, de sportosabb lesz, meg tovább forgatja ezt a 2 liter TDI-t. Ez nem arra van. Nem a forgatás, inkább az, hogy a gázreakció dízel reakció hirtelenebb lesz, tehát a szabályozza a gázálláshoz rendelt üzemanyag beadagolást. Vadülés szellőztetés? Na ez egy jó hír, igen, azt elfelejtjük meg. Mi van egy full-full verzió, ezért igen. Minden apróságot megkapsz. Ezt csak azért mutatom meg, mert nem olyan egyértelmű, hogy ebben a méretben melyik márka teszi ezt bele, mert van, aki azt mondja, hogy ezt vedd meg az egyen nagyobb méretosztályt, hogy megkapd az ülés szellőztetést, ebben már elérhető. Nem is nagyon van ebben a méretosztályban általában. Nagyon, bele tudod, meg most már korajaktól, tehát egy Kia Sportisba is bele tudod tenni a full-fullba. Hát csak az lesz a vicces tényleg, hogy mondom, a Volkswagen most érkezett meg ebben, hogy ár-érték arányba egy korrekt SUV-t adjon az ügyfeleinek. Én legalábbis ezt érzem. Nem ez fog itt ezrével rohangálni Magyarországon, mert ugye 15 millió forinttól indul, és mindjárt megbeszéljük a konkrét árakat. Csak hogy ez így, ha megnézitek, ez nagyon kiadja. Hogy lesz egy olyan autó a családban, amit mindenki szeretni fog az adott dolgáért. Senkinek nem kell igazából úgy kompromisszumot kötni.
mert nem vágysz a hétköznapban arra, hogy úristen, de dőlöng, tehát hogy nem lesz annyira dőlöngérés, hogy az ember zavarja. Ugyanakkor ott van a passzát, tehát hogy nem hagyták el, még lehet kapni, csak én is azt érzem, mondom, igazoljatok majd vissza, hogy az az orr, az ugyanez, mint ez. Csak nincs meg az alja. Igen, és így aránytalanabb nem adja ki. Még a Golfnál jobban kiadja az új lámpa elrendezés, vagy jön hozzánk ugye most a ránc felvarott verzió a Golfból is. Ez a passzát nem. Ez így rendben van. És nagyon korrekt, hogy ennyit legalább már igen visszakaptunk kicsit a régiből, hogy fizikai gombok vannak, az az oldal állítja a távolságtartó tempomatot, ezzel tudsz mindenfélét konfigurálni, ha ott akarsz változtatni. Nagyon kellemes autó. Na de akkor mennyire ilyen kellemes? 14 millió 700 ezer forint környékéről indul az alap Tiguan, nem ezt fogják venni az emberek. Ez a konkrét autó 25 millió forint mindennel együtt az airline felszereltség, ami a legfelszereltebb. Látjátok, hogy full ülésszellőztetés, panoráma. Tehát az ülés plusz 1 millió, az ülésrendszer egy plusz 1 millió. Hát sok komoly van, meg ugye hát bele kell minted, oké, hogy alapfelszereltségként van a távolságtartó tempomatod, de azért még vannak asszisztens szolgáltatásaid, amit azért plusz baj, nem, tehát ilyen vezetéstámogató rendszereid, amit jó belekonfigurálni az autóba. Na mire megérkezünk, ez itt 25 millió forint, de ugye most azért itthon Magyarországon is az importőr, meg hát úgymond a kereskedők is komoly akciókkal várják az ügyfeleket, tehát akár készletes autóra ki lehet olyat fogni, hogy ez is konkrétan, ha készletes autó lenne, megérkezne 21 millió forint. Tehát annyira akár meg tudja az ember kapni, és én mindig mondom, hogy meg még lehet, még jobbat is ki lehet szedni az emberekből, mármint a értékesítőkből. Igen? Valamire így nem, biztos, nem, biztos, hogy lehet még szanderozni, hogyha az ember ügyes. Nem, csak arra gondoltam vissza, hogy azt nem mondtuk el, hogy ennek a motornak, ugye az erős dízelnek a WLTP szerinti fogyasztása az olyan 6,5 papíron. Nekem így most a 200 valány kilométer alatt 6,9-6,8 körül jött ki az átlagos fogyasztásom. Tehát tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy valós körülmények között is tisztességesen tudja hozni azt, amit elvárunk tőle. Tehát nem eszél a fejedet, megyek fel, azt mondja, hogy senki, így van. És ezzel együtt dinamikusan mozog a jármű, tehát méretei ellenére is. Még azt akartam itt befejezni, hogy 21 millió forint a konkrét autó, itt állj meg. Jó, és 21 millió forint környékén indul a plug-in hibrid hajtáslánc, tehát hogy azért még van egy durva felára annak, hogy te plug-in hibrid autóban akarsz ülni, és persze, hogy be kell majd azt hozni, hogy lekerül ezekről, vagy hát amit már itt vásárol az ember majd így szeptember-októberben, föl se kerül ezekre a zöld rendszám. Ezt majd még ahogy alakul a világ, meglátjuk, csak hogy nem hozza vissza azt az árát egyértelműen. Én ebből, amit itt láttok konfiguráció, még mindig a dízelt érzem a legjobb választásnak ekkora autóban. Mert a benzin le fog jönni a fejét az embernek, ha nem tudod rendszeresen tölteni a plug-in hibridet, akkor az is sokat fogyaszt hosszú távon, ahhoz képest a plug-in, tehát én azt mondom, hogy 5 liter lesz a hosszú távi átlagfogyasztása, és az, amit láttok, hogy a csomagtéren az a szintező alá le tudtok pakolni. Na, oda nincs. Már nem tudtok, mert az tele lesz akkumulátorral. Ez lett a komoly hosszú távú fogyasztás, amit most itt autópálya, mátrázás, egy kis város alatt itt sikerült a szerkesztőségnek ebbe az autóba beletenni. Pályán 6,5 vagy még alá még is. Még alá is le tud menni. És akkor ezt megveszed a 150 lóerős gyengébb dízellel, akkor meg 6 alá is be tudod. Tudsz menni annál. Hát az nem lesz olyan dinamikus, de... Tehát ez a kemény, hogy igen. Egy ekkora autóval ezt meg tudod csinálni. Mit hagytunk ki? Mi az, amit úgy nem osztottunk meg egy hetes élményedből, hogy ez... Az jó. Nem tudom. Talán azt nyári. Ugye, hogy igen, csendes nyári meleg van. Talán azt, hogy megkapta az Euro NCAP 5 csillagját. Töréstesztet. Most törték össze évelején. Ugye benne van alapban a legalsó felszereltségben szinten, és benne van mindenféle vezetéstámogatás, ami kötelező, és azon fölött is, tehát a távolságtartó, tempomat, a sávtartó, asszisztens, és a külső figyelmeztetés, az ajtónyitás figyelmeztetés, tehát csupa olyan praktikum, ami most már a város, vagy városból kimozduló embernek szükséges ahhoz, hogy biztonságosan tudjon autózni. Egy nagyon jó csomag, tehát tényleg a svájci bicska most. Most nagyon.
és nem föl akarjuk ezt túl hype-olni, egyszerűen nem. Nekem ez fog meg, hogy van egy SUV, amire van kedvem ránézni, tudom, hogy jó lesz benne a lét, tudom, hogy minden, amit én szeretnék tőle, azt meg fogja csinálni. Applikációról elő tudod klimatizálni, elő tudod fűteni majd, ha térről van szó, bekapcsolod előre az ülésfűtést, a kormányfűtést, tehát minden ott lesz neked a kezedbe, és közben úgymond ugye egy ilyen őskőletet kapsz, hogy egy 2 literes TDI hajtja az autódat, és ha akarod, kiírja azt, hogy 1000 km hatótávod van, ha neked ez kell, vagy egész egyszerűen ilyen céges autó kell neked, de mindent egybe szeretnél gyúrni, és akkor kényelmesebb beleülni egy ilyen Tiguanba, mint egy Passatba, és a családdal jobban tudtok menni, ahova éppen mennétek. Ezt nagyon eltalálták, és ezt tetszik, hogy eddig is vették, és most a Volkswagen kicsit, hát ugye a belső égési motorjaival, vagy belső égési motoros autóival tartja fenn magát, és úgymond találja meg magát újra. Most már kezd beérni ez a tablet is, én nem vagyok annyira rá ezekre a dolgokra, tehát nem vagyok ez az akkora tech vonal, nekem már így elég gyors és jól működik, persze még mindig vannak megakadásai, meg így nagy melegben azért durván melegzik ez a képernyő. De hát mindenképpen az a program, amit elindult a Volkswagen, hogy a szoftverfejlesztést központi kézbe veszi, és a márkacsoporton belül burjánzó külső beszállítókat, az ilyen fejlesztőket összeszedi egy kézbe és kontrollálja, az mindenképpen látszik, hogy kifizetődött, és a teljes a márkákon is, meg az egész csoporton keresztül látszik a fejlődés, és sokkal jobbak a műszeregységeknek a szoftveres kivitelezései, jól működnek, most már alá tették, gondolom, most már a processzorokat is, tehát használható. Nekem egy picit nagy ez a képernyő. Hát de ez kell, ezt jó, tudjuk. Mondjuk igen, szemüveg nélkül is látom, tehát van benne haszon. Látod? Előny, szép. És jó, hogy ide fixen ki van téve a klímapanel, most nem is mutogattam nektek, de ugyanaz, hogy itt kell simogatni a hangerőt, de ugye hála egyébként hát, ide tudod konfigurálni, itt tudod a hőmérsékletet le vagy felvenni hozzáéréssel, ott ki tudsz magadnak mindenfélét tenni, amit szeretnél. Tehát mindent, és azon túl is, head-up display is van konfigurálva ebbe az eszközbe, kikapcsoltad, hogy nem. Jaj, látszik. De jól tettem, mert én nem szoktam annyira szeretni abban, amiben normálisan is itt tök jól látod. Igen, mindenhol látsz mindent. Ugye az van, hogy rányomsz az autóra, és innen azaz, jó helyen van az újad? Ott van, csak nem láttam a saját kezemtől, státusz, csak ki van között. Státusz. Sokat kell még nyomni. De ott lesz, ott lesz. Figyeljetek, ott van. Tehát, hogy azért ezt, igen, most jól mutatjuk be, statikusan kell ezeket nyomkodni. Jó. Most felhoztad ezt, ugye, jó, ezt a nullázóst. Én nem tudom, te neked kéne tudni egy hét után, hogy mi hol van, nekem de akkor még... Egyszer bekapcsoltam, ott volt. Ennyi. Azért ez pilótavizsgás. Nem áll rendelkezésre, de hát... Na, jó. Na, szóval nem a legjobb. Ezt még tudjuk, de ezt már legalább csak át kell rendezni. Legalább gyors. Na, gyorsan nem tudod, hogy mi hol van. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Még van benne a masszázs is. Nagyon korrekt. Jövünk további tartalmakkal. Nézzetek át TikTokra, Facebookra, Instagramra, mindenhol jövünk kis és nagy videókkal, és a weboldalon is jövünk nektek cikkekkel, meg itt további tesztekkel. Jók lehetek, szavaztok!